gombázó motor. Nagyon megbízható, 1973-ból. Évente 30 kg gombát tud a motor. Elkészült az új veranda. Elkészült az új veranda is, most már ezt is megmutatjuk előtte. Tudom, látta de már, de szerintem még nem. Nem sokat látszik. Szuper ám. Fiúk dolgoztak. Vagy jöhettek halat enni. Esőbe is ki lehet lenni, ez az előnye. Laci talált egy agancsot. Ő találta. Bicskanyélnek nem kell? Szóljál meg. Varjányozás közben.